Sziasztok! El tudjátok képzelni azt az érzést, amikor megpróbáltak elindulni a munkába, siettek le a kocsiba, és akkor vár a defekt. De úgy konkrétan, tehát nem az, hogy te eresztesz le, vagy ilyenek, vagy a hangulatot, tényleg a defekt. Ekkor jönne az a rész, hogy megpróbálod visszatölteni a mentést, vagy kimász bármit, vagy nem tudom, de valahogy ezt így megoldani ezt a helyzetet. És persze ilyenkor még ott van az a kérdés, hogy ebbe mennyire vagy gyakorlat. Mennyire tudod ezt feldolgozni, hogy amikor mennél oda, és még ott. Azt engedjük egy, most sietned kell, vagy valahol van, vagy munkába kéne dolgozod, elkésed. Tehát ez általában benne van. Car issue. Oké, erre tudsz hivatkozni. Na, de velem például ez úgy történt, hogy indulunk el a kocsihoz. Ott van velem a párom, akinek megígértem, hogy akkor ma reggel elviszlek, hogy tudjunk együtt indulni reggel, milyen hangulatosan. És ugye találkozunk a férfi szerep egyik legkiemelkedőbb részével. Ahol igazából bebizonyíthatnád, hogy te mégis mindenre érett vagy, és minden nehézséget legyőzöl, családod túlél minden jégbarlangot és kánikulát, és inkább most kánikulát. De legyen jéghasadás, vagy jégember. Mi a szar az? Rekkenő 6. Globális olvadás. A mi kis életünkben, hogy ennél durrább dologa úgyse fogsz találkozni, vadakat még se kell leölni. Na, én nem vagyok gyakorlott a kerékcserében, szerencsére általában ez az áldás engem eddig elkerült, és nem kaptam defektet. Itt konkrétan most úgy nézett ki a kocsi, mintha valaki direktből kb. Egy jó nagy fúróval így belefúrt volna egy szöget, vagy csavart, inkább egy csavart, mert a szög az meg azt mondja, hogy belemész. De egy csavart konkrétan, mintha belefúrták volna a kocsimba, úgyhogy hát ez egy nagyon kellemes dolog. Bevallom őszintén, kopogást hallottam tegnap este, amikor megálltam a kocsival, hogy valami egy kőbe belementem. És tudjátok, amikor a gumi felhozza a követ, hogy tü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 t
beálltam, oda mentem az első kerékhez, megnézem, hát találtam egy ilyen körülbelül ekkora ilyen üvegszilánkőszerű valamit, be volt szurulva a gumiba, elmondom, én vagyok a menő, meg is találtam, kiszedtem, eltávolítottam, mondom, én elégedett vagyok, nem lesz több kopogás. Erre, amikor reggel mentem oda, természetesen nem az első, hanem a hátsó kerékbe volt ez a dolog, és ami oda nem figyeltem, ugyanis már az elsőnél megtaláltam a kavicsot. Ha mondom, jó, rendben, akkor szervizkönyv, de ahogy is olvasok én szervizkönyvet, ő olvas az engem. Úgyhogy persze nekiállunk szerszámok, emelő, megnéztem az emelési pontot, felemeltük a kocsit, jó, rendben, oké. Jussunk hozzá a pótkerékhez, általában ezt szokott lenni a nehezebb dolog, ugyanis a pótkerék az minden autónál máshogy van felszerelve, vagy máshova van eldugva, ugye általában a személyautóknál mondjuk a csomagtartó aljába süllyesztve, hát én most nem merem mutatni az én csomagtartóm nagyjából, hogy néz ki, szerintem nem is dolgozna fel a YouTube, hogy mekkora rumli van benne, de szerencsére az én kocsimnak alulról van berakva, oda az alvászhoz, vagy nem tudom, ott felfogatva, úgyhogy van egy ilyen kis bűvész szekció, hogy ezt leszed onnan. Mert ez igazából egyáltalán nem könnyű, ráadásul annyira nem, hogy oké, felhívtunk valakit, mert már legendákból hallottam, hogy itt a mi típusú autónknál, amikor megy Opel Combo, ez így legendásan borzasztóan nehéz hozzájutni a pótkerekethez. Úgyhogy kértem tanácsot, meg ott vannak az eszközök, benne volt minden szerszámodon, meg lesz ez, lejjebb kell engedni. Természetesen, mint minden férfi, jó, nyakig összegyúvásztam magam, olajfot, fetrengtem, mozogtam, persze féltem is, hogy rámesik mondjuk a kocsi, ami föl van emelve, de bemásztam alá, kerestem, oké, itt van felfogatva, jó, ez ide vezet, ez oda vezet, mégis mérnök vagyok, hát simba liba, oké, ezt kell majd valószínűleg kitekerni, de ez lenne az egyszerű, de nem annál az egy csavarnál kell megoldani, hanem az egész szerkezetet kell leengedni. Jó, hát keresjük meg, hogy mivel kell leengedni. Jó, telefon, igen, itt már egyengültem, tehát, hogy szervizosztály, telefon, sziasztok, akkor pótkerékhez, stb. Jó, semmi baj, keresek azt az alkatrészt, csak abba tudod leengedni, ha nem megy, szóljál. Ez már gyanús volt, hogy egyből azt mondják, hogy ha nem megy valami, akkor szóljál, hogy miért nem megy. Oké, megtaláltam az alkatrészt. Elkezdek mindent leengedni vele, ami jó arra. Az összes csavart meglazítani, az összes olyan dolgot, amihez hozzáférek hozzányúlni. Hát nem ment. Volt, amit majdnem sikerült, de nem ment. Jó, oké. Telefon. Figyelj, megvan az alkatrész is. Keressük, hogy hol, de igazából még nem talál. Jó, oké. Zsanér alatt, ott, pedugót, onnan hozzányúlsz. Oké. Próbálok benyúlni Zsanér alatt. Oké, megvan, ez az, ráillik, pont akkora, jó, oké, tekergetjük, mint az állat, elforog, nem baj, ráfogunk, ráhúzunk, még farapod, szigetelőszalag, még jobban, elforog. És Dana azt mondta, hogy jó, a gyerekek, hát lehet, hogy nem ez az. Tehát, hogy egyszerűen nem tudjuk ezt megoldani. Jó, rendben, következő lépcső, valószínűleg rosszat csinálunk. Még egy info, nem, jó, csinálunk, hát azt lehet, ott kell benyúlni. Jó, rendben, ott kell benyúlni, akkor miért van ezen fedél? És vannak olyan, úgy hívják őket, hogy
kerékfogó, vagy valami keréktolvaj elleni fogó, vagy keréktolvaj, tolvajkerék, nem tudom, valahogy így hívják, az a nélkül, hogy egy olyan eszköz, ami általában egyedi fogas része rendelkezik, vagy nélkül, hogy ne tudja bárki bármelyik csavarhúzóval befogni mondjuk a kereked alá, és így letekerni és elvinni a pótkerekedet. Ezek általában ilyen egyediek. Minden autógyártónak van egy ilyen megfelelő kis valamilyen szerszám, adják a kocsihoz, avval tud leengedni mondjuk a pótkereket, tehát mégsem tudja bárki elvinni. Na most ezt én nem tudtam kitekerni, és nem volt hozzá szerszámom. És most, itt van az volt, hogy gyerekek, hát nincs mit tenni, már szarakodunk itt ebben két órája, akkor autómentő vagy szerviz vagy valami. Megjött a kolléga, persze 50 perc várakozás után, de hát az így reális, tehát hogy hívsz valakit, aztán majd megérkezik. Meg szolgáltatunk keresztül szolgáltatóba bejelenteni az osztálynak, stb. Megjött a mentő kolléga, és akkor álljunk neki. Hát itt jön a jó rész. Megdicsért, hogy hallod, felemelve a kocsi megfelelő pontnál, lükfercbe kézifék, tükör behajt, kitámasztva bakkal a kocsi, ez egy profina előkészítettétek. Ez gyakorlatilag majdnem kész. Sőt, hát ti csinálhatjátok ezt, hogy ilyenek, ugye némelyik céges autónál úgy van, hogy nem is nyúlhatsz igazából a kocsihoz. Tehát egy bármi van, egyből szervizhez kell vinni, vagy szerviz nyúlhat hozzá. Úgyhogy ő meg is lepődött, hogy ennek így nekiálltunk meg ilyenek. Nem mondtam, hogy mondom, természetesen csináltunk ilyet, meg is csináltam volna szívesen, csak mondom, nem férek hozzá a pótkerékhez. Na és akkor ő is nézte, hogy hát találtunk egy olyan csavart, amit én mondtam, hogy hát itt kell engedni, hát ezt csavarjuk ki, mert remélem nincs. Jó, hát elkezdi pöckölni a csávó, neki sincs olyanja, talált egy olyat, ami hasonló, oké, belerakja, na avval sikerült, kitekeri, és nézzük mind a ketten, nincs mögötte semmi. Mondta, hogy hát figyelj, én ezt visszarakom, ez a lökhárítónak a tartószege. Úgyhogy jó, rendben, és akkor mondom, hát figyelj, én nem értek hozzá, de mondom, azt mondták, hogy itt keresem az ajtó zsanér alatt, jobbra itt kéne, itt ez a hosszú szar, így mutogattam neki a vasat, na ebben kéne valahol benyúlni, sehol nem látok olyan helyet, ahol be tudnék nyúlni, csak ez a fedél volt, maximum itt van egy rés, de hát, és így beraktam, és az volt az. És érted, miközben én magyaráztam a szervizesnek, hogy mondom, valahol itt kell lennie egy lyuknak, ahova ezt be kell raknom, de nem találtam sehol, és miközben ezt így magyaráztam, aki megmutattam, hogy mondom, én ezt tudom maximum elképzelni, sávon nézi, ah, ez lesz az. És így berakta, tekertünk rajta kettőt, és már jött le a pótkerék, úgyhogy nagyon szuper megoldottuk. Természetesen a napot fele ilyenkor kuka, és akkor miután nagy nehezen a pótkerekhez ugye kicseréljük az igazival, akkor van egy lukas kereked, amit jobb esetben ugye egyből intézzetek el, ugyanis pótkerék nélkül mászkálni egy kocsival azért nagyon szar, mert ha véletlen kapsz még egy defektet, és tényleg miért ne kaphatnál bármikor egyet, akkor még pótkereket sincs is, és az a legrosszabb, tehát akkor egyből, hát tényleg akkor nem is tudom, akkor autószállítóval arrébb kell mindent, a kocsit meg mindent, vagy szerezni egy kereket is, ahol visszajönni, de na mindegy, tehát az borzasztó, úgyhogy azt nem kiállom senkinek. Én is azt csináltam, hogy miután működőképes a kocsi, és kézzel ugye visszaraktuk, meghúztuk a kereket, stb. Mentem a szervizbe, ők ráhúztak rendesen, lehetett javítani a pótkereket, vagy lehetett javítani a kereket, amit különben csodálok, és akkor azt visszaraktuk a pótkeréknek, úgyhogy tök jó. De megmondom őszintén, csak hogy magamat kicsit védjem, hogy miért csak szervizet se tudtam a végén megoldani. Hát ugye mivel gépileg rakják le már a kerekeket ugye elég csavarral, olyan erősen meg volt húzva, ugye nekem a szedbe csak egy sima egykezes ilyen tekerős csavar volt berakva, viszont a csávónál volt ilyen keresztkulcs, és ahhoz még volt erőkar, meg rálépettek, taposott rajta, és úgy tudta meglazítani a kereket, és nem azért, mert be volt rohadva, hanem azért, mert annyira meg volt tépve. Úgyhogy mondta nekem, hogy ezt valószínűleg le se tudtad volna szedni abban a kis dologgal, de kicsit így. A megdicsérés után kicsit megsimogatta a lelkemet, hogy acikám, ha mindent jól csinálsz, akkor is valószínűleg embert kell hívni, mert hát a te őserőd, hiába veszel föl busmanos pólót, akkor is ez nem elég, nem elég. Úgyhogy azóta megjavult a kocsi, én nagyon örülök, már lehet használni. Ritkán csak ennyire konkrét vlogot, de most beszélhetnék a kerék feltalálásáról, hogy legyen valami izgalmas info, de szerintem erre rájöttek ti is. Sziasztok!